Mindenkit a mai eredmény hirdetésünkön és kiállítás megnyitónkon tulajdonképpen. Most van az országos könyvtári napok ezen a héten. Nem tudom, ki mennyire tudja, hogy mit jelent ez, hogy országos könyvtári napok. Senki nem tudja. Az egész országban, az összes könyvtárban mindenféle csodi jó rendezvény van. Mi is nyitva leszünk például vasárnap, lesz olvasókörünk, író-olvasó találkozunk, pénteken az inkább a szülőket érdekli. És ugye volt egy fotópályázatunk is, amit az Állatok Világnapjára találtunk ki. Kinek van otthon állat? Na, ez már több kezet látok. Nagyon szuper fotók érkeztek. Egyébként az Országos Könyvtári Napokat a Nemzeti Kulturális Alap támogatja. Ezt muszáj elmondanom, nem, hogy megbüntessen minket valaki. Mi van még? Átadom a szót Nagy Gyulának, aki megnyitja a kiállításunkat, és ő fogja meglepiket is kiosztogatni. Nagy Gyula itt dolgozik a Bálint Ágnes Kulturális Központban, mint művészeti vezető. Sokkal jobban beszél, mint én. Elfelé, ez barokkos túlzás. Most mindenki fellélegezhet. Kedves csoportomnak kívánok! Igen, én engemért megtiszteltet is, hogy néhány szót szóljak. Nem leszek hosszú, jó? Kettő oldal csak ígérem. De mielőtt egy pár gondolatot összeszedtem, de előtte azért mondanám, hogy megnéztük a képeket, én is természetesen, és tök jó érzés, hogy ilyen sok kép érkezett, aránylag sok kép érkezett tulajdonképpen, és a képeknek a jó része az kint készült szabadban, tehát ez egy külön plusz, amit úgy én magamban úgy könyveltem el, hogy ez egy nagyon pozitív dolog, hogy az állatainkat nem a falak között tartjuk, hanem inkább kint a szabadban, és ha fényképezkedni akarunk velük, akkor mi megyünk ki hozzájuk, és nem szegény állatokat cincáljuk be a falak közé, és ezt én így a magam részéről nagyon pozitív dolognak tartom, és egy olyan fejleménynek, ami elvezetett oda, hogy végre a ketreces, állatkínzós, agyonvédelgetett állatkáktól el fogunk jutni majd egy normális, egészséges ember-állat kapcsolathoz. Már vannak erre példák, de még szerintem nem elég, amennyi kéne, úgyhogy, de nektek gratulálok. De ezt elindultatok már ezen a úton, és ez azért nagyon jó. Most akkor még egy pár gondolatot azért elmondok nektek, hogy szerintem miért fontos az ember és az állat kapcsolata, jó? No, tehát a mai gyerekeknek egyre kevesebb kapcsolatuk van a természettel, ami negatívan hat mind egészségállapotukra, mind fejlődésükre. Pedig a szabadban való játéknak rengeteg jótékony hatása van. A szabadban való játék hiányának legfontosabb következménye az elhízás. De nem csak a mozgás miatt hasznos a természetben töltött idő. Több vizsgálat is igazolta, hogy javítja a figyelemzavaros hiperaktivitást, a tanulási zavarokat, fokozza a kreativitást, és jótékony hatással van a lelki egészségre is. Már fél órányi szaladgálás is jelentős hatással van a gyerekek kedélyállapotára és önbizalmára. A kinti játék ezen kívül javítja a probléma megoldó képességeket, a koncentrációt és az önfegyelmet is, valamint elősegít az együttműködést és a rugalmasságot is. Csökken az agresszió szintje és javul a hangulat is tőle. A természet tehát egyben egy eszköz ahhoz is, hogy a gyerekek saját magukat is jobban megismerhessék. Amikor ugyanis fára mászik, azt is megtanulja, hogyan vállalhat felelősséget saját magáért, és hogyan mérje fel a ráleselkedő veszélyeket. Ha pedig leesik, jó leckét kap kockázatból és jutalomból. Amerikai felmérések szerint a mai gyerekek 64%-a, ami elég sok, nagyon sok tulajdonképpen, csak hetente egyszer játszik szabad. Jelentős százalékuk sohasem jár gyermekkorában, sőt később felnőttként sem, tanyán, farmon, háztáji gazdaságban. A gyerekek természethez fűződő viszonyát az elmúlt évtizedekben markánsan befolyásolta a technikai fejlődés, ugyancsak amerikai felmérések szerint a 8-18 évesek több mint 7 órát töltenek naponta elektronikus szórakoztató eszközök használatával.
Emellett az iskolás korúak az oktatási intézmények felől is egyre nagyobb nyomásnak vannak kitéve, valamint délutánjaik sem szabadok, hiszen kell az idő a különórákon, sportolásra, szakkörökre. Gondolom, ezzel is tisztában vagytok, hiszen részesei vagytok, feltételezem azért jó néhányan. Pedig a szakemberek szerint a kábel TV, videójátékok és az internet korában még fontosabb, hogy a gyerekek ne veszítsék el a kapcsolatot a természettel, és tudják élvezni a szabadtéri kalandokat. Orvosok, pszichológusok, pedagógusok és szociológusok egybehangzó véleménye, hogy a szabadban történő játék hiánya nem csak az egyén fejlődésére, hanem magára a társadalomra is káros. És innen már csak egy lépés, amiért összegyűltünk. A gyerekek és az állatok között a mindennapokban is különleges kapcsolat alakulhat ki. Ehhez legjobb, ha a gyerekek a maguk természetes közegében, de legalábbis a ház körül naponta találkoznak állatokkal. Jellemző, ma egy negatív irány, az állatokkal való természetellenes bánásmód, természetüket figyelmen kívül hagyó érzéketlen, kegyetlen, vagy éppen túldédelgető bánásmód. Mindenki, azt hiszem, mindjárt tudnánk ezekre különböző példákat mondani. A nagyvárosokban a gyerekek nem is nagyon találkoznak állatokkal, legfeljebb állatkertben, vagy jó esetben vidéki nagyszülőknél. Elmúlik ez a fogékony időszak az életükben, és azután már nem tud úgy az állatok ismeret és szeretete beléjük ívódni. Lelkileg sokkal szegényebbek lesznek. A gyerekek, amikor vidéken vannak esetleg nagyszülőknél, itt is egy fontos, hogy láthatják az állatok születését, halálát, átélve ilyen formán is a két kapuk egy kikerülhetetlen létezését, csodáját, méltóságát. Megtanulják a felelősségérzetes gondolkodást. És pozitív példa, például a terápiás állatok alkalmazása is, gondolom erről is hallottatok már, legismertebb a terápiás lovaglás. Ezt gondolom már hallottatok róla. Ez egy nagyon fontos a gyerekek fejlődésében. A gyerekektől sokféle mozgás inget kapnak, az agy limbikus rendszerének stimulálása nem csak az egyensúlyérzéket fejleszti, hanem a két agyfélteke működésnek összehangolódását is segíti. A lelki hatások is igen pozitívak és sokrétűek, de nem csak a ló lehet terápiás állat. Egy cica, egy kiskutya játékossága még a felnőtteket is jó kedvre derítheti, nem csak a gyerekeket. A gyerekekre pedig különösen mély lelki hatással van, és különösen mély közösségeket tudnak kialakítani a kis házi kedvencekkel, a kis házi állatokkal. Visszatérve újból a fényképekre, azért fényképezni pláne ilyen témát nem olyan egyszerű, de azt is mondják a film szakmában, hogy az a film, amiben egy gyerek és kisgyerek és kisállat szerepel, az biztos kassza siker. Igen, az általában így van, tehát mert ugye a leghálásabb és a legnehezebb témák a gyerekek és az állatok. És azért, mert közvetlenek is, meg kicsit ügyetlenek is, de ugyanakkor meg nagyon szeretetre méltóak. Tehát ebből adódhat ez a mondás, és ez azt hiszem, hogy igaz is. Nehéz téma viszont azért, mert könnyen átmehet édelgésbe vagy közhelyekbe. Szirupossá és semmitmondóvá válhat, és ez a mézes-mázos felszín könnyen elfedi a kisállattartás lényegét, mély mondani valóját. Pedig a gyerekek és az állatok különleges kapcsolatát szemlélve fontos tanításokhoz juthatunk el. Az állatmesék nem véletlenül a gyerekek kedvencei. Az állatok itt bizonyos tulajdonságokat, illetve tulajdonságcsoportokat jelenítenek meg. Sokszor terápiás hatásuk van, és szintén nagy kedvenc az állatbábokkal folytatott, akár a szülőkkel közösen kitalált mese vagy történet eljátszása is. Szívesen élik ebben magukat a gyerekek. Szinte kölcsön veszik, belsővé teszik, fölnagyítják és alkalmazzák a bennük talán kevésbé jelenlévő, számukra kívánatos, az adott állat által megtestesített tulajdonságokat. Jól megfigyelhető az is a gyermekek körében, hogy akinek nincs házi állata, az a gyerek valamely számára fontos plusz állatkájával próbálja
eljátszani az adott szituációt, amelyben mint gazda és házi kedvenc szerepelnek. A gyerekek igénylik, hogy foglalkozhassanak, játszhassanak egy négy lábúval a mindennapokban, és ez nagyban hozzájárul a jellem fejlődésükhöz is. Azok a gyerkőcök, akik barátságot kötnek egy négy lábúval, később a környezetre sem lesznek kártékonyak, nem fognak rombolni, pusztítani. A növényekre is jobban oda fognak majd figyelni, és embertársaikkal is könnyebben alakítanak ki kapcsolatokat. Egy kis állat oldja a gyermekekben a feszültséget, csökkenti a magány érzetét, és megajándékoz a feltétel nélküli szeretet és ragaszkodás érzésével. Nem csak játszótárs vagy szabadidős program, de sok szempontból támogatja a gyermek egészséges fejlődését is, mind fizikailag, mind szellemileg, és elősegíti a társas kapcsolatok kialakítását. Fejleszti a kognitív képességeket. Magyarországon a gyerekek helyzete egyébként közel sem olyan rossz, mint a nyugat-európai országokban. Ugyanis a magyar társadalom alapvetően félig agrár társadalom, és ebből adódva az agrár érintettség szinte mindenhol jelentkezik a családokban, mindenhol van nagyszülő, vagy dédszülő, vagy aki egyébként vidékhez kapcsolódóan él, és ez azért nagyban biztosítja a gyermekeknek, hogy találkozzanak az állatokkal. Vecsés ebben az esetben meg különösen szerencsés, hiszen Vecsés nem kisváros, de ugyanakkor egy nem nagyon urbanizálódott település, hanem itt azért megmaradnak a közegek az emberek között, a zöld közegek, amik alkalmasak különböző állatok tartására, vagy esetleg arra, hogy a gyerekek, lát a kis patakot például, hogy a gyerekek, a tanúsvényt, akik gyerekek természetben találkozhassanak ezzel, amikről most beszéltem, meg amikről a képek készültek. Úgyhogy ezt még egyszer aláhúznám, hogy nagyon fontos, és azt hiszem, nagyon örülhetünk neki, hogy egy ilyen városban élünk, ami ilyen lehetőséget is biztosít nekünk. Én ennyit szerettem volna mondani, nem tudom mennyire volt hosszú, nincs több, de Márai Sándor, mint tudjuk, egy igen jeles tolú író volt, és a Füves könyv című írásából szeretnék egy idézettel búcsúzni. Ne szégyeld te azt, ha szereted az állatot. Ne rostáld, ha egy kutya közelebb van a lelkedhez, mint a legtöbb ember, akit személyesen ismersz. Hazug proféták és otroba komisz emberek azok, akik megrónak a vonzalom miatt, és azt mondják, az emberektől lopja az érzéseket, melyeket a kutyán az, ahol önző rideg fráterek. Ne törődj velük. Szeress csak nyugodtan kutyádat, ezt a csillogó szemű, fáradhatatlan barátodat, aki nem kér barátságáért más és többet, mint valamilyen szerény koncot és egy-egy simogatást. Ne hidd, hogy gyöngétség és önzés készíteti az állatokat szeretni. Testvéreink ők, és ugyanabban a műhelyben készültek, mint az ember, és értelmük is van, néha bonyolultabb és finomabb, mint a legtöbb embernek. Mások nevezzék gyöngeségnek és az állatszeretetet, gúnyoljanak ezért, te sétálj csak kutyáddal, jó társaságban maradsz, és Isten tudja ezt. Köszönöm szépen! No, akkor eljött a pillanat. A külön díjjal kezdenék, jó? Kun Réka Noémi. Szép. Külön díjat kaptál. Nagyon szívesen. Azt hiszem, hogy igen. Igen? Tudjátok, sajnos nem mindenki lehet első vagy második vagy harmadik helyzet, hiszen ilyen az élet. De aki nem lett helyezéses, az se buslakodja, mert oklevelet is kapunk, vagyis oklevelet is adunk, és minden gyermek azért kap ajándékot, mert hiszen egy ilyen felhívásban, megméretetésben igazándiból nem a helyezése fontos, hanem az, hogy részt vettünk benne,
és leginkább az, hogy ennek az egésznek a szellemiségét megértettétek, magatokivá tettétek, és reméljük, hogy a jövőben is ezt fogjátok használni. Kaiser Ákos Pál. Kedves Pál. És itt van, tessék. Köszönöm. Mi köszönjük, hogy küldtél be fényképet. Ja, és igen, és te vagy a harmadik helyzet egyébként Pál. A második helyzet Lázár István. Igen, anyukája vagyok, nincs egy kis. Gratulálok Istvánnak. Köszönjük szépen. Köszönjük. Az első helyzet az Rátóczi Zalán lett. Gratulálok Zalánnak is. Medvefarmon van. Hát, hogy a medvefarmon. Tarsolj Levente, itt van? Az bátyja, a kivetve. Rendben. Viszont itt van három csoda. Mátérok és Polnán. Sebestyén Petra. Petra. Parancsolj. Tessék. Köszönjük szépen. Sebestyén Léna. És hogy hívják a majmot? Az én vagyok. Kis Réka. Kárpáti Olivér. Sárosi Tamás Bálint. Maradjunk, jövök én. Maradjunk. Mi köszönjük? Tóth Ervin Konrád. És a Juhász családtól sincs senki, ugye jól látom? Jó, akkor... Csak két vízbe jön.